Radnóti Miklós nem tudhatom. Nem tudhatom, hogy másnak-e tájék mit jelent. Nekem szülőhazám itt, e lángoktól ölelt kisország, messze ringó gyerekkorom világ. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága, s remélem testem is majd e földbe süppedem. Itthon vagyok, s ha néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor nevét és virágát is tudom, tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton, s tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfalakról csorgó vöröslő fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térképe táj, és nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Annak mit rejt a térkép, gyálacs vad laktanyát, de nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szelít tanyát. Az gyárat lát a látcsőn és szántóföldeket, míg én a dolgozót is, ki dolgáért remeg, erdőt, füttyös gyümölcsöst, szőlőt és sírokat, a sírok közt anyókát, ki halkan sírogat, s mi föntről pusztítandó vasút vagy gyárüzem, az bakterház, s a bakter előtte áls üzem, piros zászló kezében körötte sok gyerek, s a gyárak udvarában komondor hemperek, és ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze számban, hol mész, hol áfon, és az iskolába menvén a járda peremé, hogy ne feleljek aznap, egy kőre léptem én. Ím itt a kő, de föntről a kő se látható, nincs műszer, mellyel mindez jól megmutatható. Hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többi nép. S tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miképp, de élnek dolgozók itt, költők is bűntelen, és csecszopók, akikben megnő az értelem, világit bennük őrzik, sötét pincékbe bújva. Míg jelt nem ír hazánk a újból a béke ujja, folytott szavunkra majdan friss szóval, ők felem. Nagy szárnyadat borítsd ránk, firrasztó éjj felem.